Sziasztok! Ahogy a Turol e-bike bemutatójában említettem, szeretném lecsekkolni, hogy mit bír hatótávra ez az e-bike, aminek a prognosztizált hatótávja 100 km a gyártó szerint. Most ebben a videóban ez, illetve egy kis bike check lesz még, hogy miket módosítottam azóta a bringán, úgyhogy csapjunk is bele. Nos, a teszt a következőképpen fog zajlani. Miskolc határából 100%-ra töltött akkuval indultam. Most vagyok Nyék végénél, és 11 kilométert tettem meg. Jelenleg 98%-on áll az aksi. Megpróbálok a lehető legegyenletesebb pedálfordulattal tekerni, és végig 3-as rásegítési fokozatban fogom megtenni az utat. Az a tervem, hogy addig megyek, amíg 55%-ot nem mutat az aksi kapacitásjelző, ott fogom magam, és megfordulok, és ugyanazon az úton visszajövök. Az útvonal, amit kiszemeltem magamnak, az nagyjából sík, 2 kisebb 6% körüli hupli van rajta összesen. Az út közben több ponton is adok majd visszajelzést, hogy jelenleg hány kilométernél járok, és hogy ez idő alatt mennyire merült az aksi. Az egyébként újra bizonyosságot nyert, hogy az e-bike kilométerórája, illetve a GPS között 1,5 km/h sebesség különbség mutatkozik. Az e-bike-nak a kilométerórája mutat többet. Nos, akkor egy kis helyzetjelentés. 26 kilométert jöttem Miskolcról, mindjárt beérek Tiszaújvárosba. Jelenleg 91%-ot mutat az aksi töltöttség. Amit szerintem érdemes szem előtt tartani ezeknél a teszteknél, az ilyen kapacitásteszteknél, hogy az aksi kapacitásának kijelzése az nem lineárisan értendő, tehát ha megyünk 10 km-t és 10%-ot esik az aksi kapacitás, az még korán sem jelenti azt, hogy a következő 10 kilométeren is csak 10%-ot fog veszteni. Ettől függetlenül én bizakodó vagyok, mert jelenleg ez a 26 km alatt ilyen 9% kapacitásvesztés, ez szerintem egy nagyon jó teljesítmény, így 3-as fokozatban. Most az átlag sebességem az 23,6 km/h, nem erőltetem meg magam, és a rásegítési határon belül próbálok maradni. Ami még a körülményeket illeti, az idő kissé szeles, jó lesne egy feles, úgyhogy ezért is jó, hogy nem egy körtúrát terveztem, hanem egy oda-vissza kört, és így talán sikerül kiegyenlíteni a szembeszél-hátszél okozta torzítást a tesztben. Itt a környező falvakban, a bicikli utakon nagyon-nagyon sok a patka. Ez ismételten megerősített engem abban, hogy ezt a telót, ami ezzel a bringával járt, illetve ezt a rugós botot, ezt ki kell ezt cserélnem. Már ki is néztem, hogy milyen lesz helyette. Igazából annyira low-end kategóriájú ez a villa, hogy egyáltalán nem tudom, hogy kerülhetett bele. Patkára felfelé még csak valamennyit rugózik, de felfelé húzva az elejét a bringának hatalmasat csattan, és egyáltalán nem jó érzés vele menni. Úgyhogy mindenféleképpen cserélve lesz. Bár többen írták, hogy ebbe a bringában mi a francnak egy komolyabb villa, de én úgy érzem, hogy ezt bringásként nem hagyhatom, úgyhogy mindenféleképpen csere lesz a vége. A stabil pedálfordulattal történő haladást ezt látszólag nagyon jól viseli ez az aksi, illetve ez a e-bike rendszer. A kigyorsításoknál, illetve a megállás elindulásnál látható, hogy visszaesik az aksi kapacitás. Most is az előbb, amikor megálltam a stop táblánál, akkor 90%-ot mutatott az aksi, amikor elindultam, akkor hirtelen leesett 88%-ra, úgyhogy ebből is látszik, hogy ez az aksi kapacitás csökkenés, ez egyáltalán nem lineáris, és nagyban függ a pillanatnyi körülményektől, úgyhogy kíváncsi vagyok ennek a tesztnek az eredményére, hogy mégis mennyi lesz a végeredmény. Én azt mondom, hogy ilyen 3-as fokozatban egy ilyen 75-80 kilométerrel már
boldog leszek, hogyha annyit tud a bringa. Ha ezen a teszten elég jól szerepel a bringa, akkor úgy gondolom, hogy a következő az lesz, hogy megkínzom egy kicsit hegynek felfelé, és megnézek egy olyan tesztet, amikor ötös rásegítéssel, mondjuk a bükkbe felmegyünk valahová, megnézzük, hogy úgy mit bír. Most pedig itt átjöttünk Tiszaújvároson, és a következő terv az az, hogy lemegyünk valahova a Tiszánál, és akkor ott csinálok egy bike checket, megnézzük, hogy mi az, amit módosítottam, vettem a bringára, és mi az, amit még a teleszkópon kívül fogok ezen a bringán módosítani. No, legurultam ide Tiszaújváros meg Tiszapalkonya között lévő Tiszaszigetre, és akkor nézzük meg, hogy mi az, amit a bringán eddig változtattam, és mi az, amit még fogok. Mindjárt megfordítom a kamerát. Nos, jól látható módon került rá egy hátsó táska, ez természetesen AliExpress-es. Ezeket az oldalra szerelhető ilyen máhákat én nagyon nem szeretem, de ez kifejezetten megtetszett, több okból is. Egyrészt, hogy ilyen felfelé nyitható cumó, van hozzá esővédő gúnya, belefér igazából minden, ami nekem szükséges most jelenleg. Kamerás motyó, esőgúnya, pumpa, ez az amaz, pumpának még nem találtam meg a helyét. Illetve, ami még ezen jó, hogy ez hátizsákként is használható, tehát ez két tépőzárral rögzül két oldalon, illetve a végén is van két tépőzár, és a hátuljában pedig el van dugva a pántja, és hátizsákként is tudod használni, úgyhogy ebből a szempontból ez szerintem egy tök jó megoldás. Hátra tettem fel még egy villogót, ugyan van hátsó lámpája, de ezt nem nagyon szoktam használni. Ezt a hátsó villogót sikerült úgy felszerelni, hogy a Magician-nak ez a nyeregpálcára felrögzíthető kis kallantyúja, az pont jól ide belefér, és ezt a Simi 50 meg típusú lámpát, ezt ide fel tudom rakni. Így, mondom így, és akkor ez így tök jól rögzül, ez innen nem esik ki, hátra világít nagyon szépen. Kapott egy basic Fisher táskát, ezt szerintem mindenki ismeri Magyarországon, ez az, ami olyan 200-300 forintért volt leértékelve a Praktikerbe, úgyhogy ebből bevásároltam, ebből van otthon több darab, ez is kapott egy ilyet, benne szerszám, pótbelső, stb. Amit nagyon hiányoltam a bringáról, az a kulacstartó, illetve a kulacstartó szem, úgyhogy ezt pótlólag vettem egy ilyen utólag felszerelhető gumipántos, illetve kábelkötelegedővel rögzíthető kulacstartót, ami itt kapott helyet, illetve kulacstartó rögzítési pontot, valamint egy általam már a többi bringán is használt és nagyon kedvelt dekatlonos oldalról nyitott kulacstartót, és ebben így tökéletesen jól el van a kulacs. Ez mindenképpen egy negatívum a vászkialakítás tekintetében, tehát valahova mindenképpen kellett volna tenniük egy ilyen kulacstartó rögzítési pontot. Ugye alapvetően az alsó vászcsövön lenne ezeknek a helye, de hát itt az aksi van, és ezt már a tervezésnél lehetett tudni, hiszen ez egy e-bike-nak készült, mert a motornak a felfogatása is úgy van kialakítva, úgyhogy valahova kellett volna, vagy ide kellett volna tenni egy rögzítési pontot, vagy ide, bár akkor nem valószínű, hogy nagy állítási lehetősége lett volna a nyeregcsőnek, és ha már nyeregcső, akkor a nyereggel kapcsolatosan, hát ugye ez egy fotel, illetve egy pamlag, ezt is le fogom cserélni, viszonylag kényelmes, de nem az én világom, és kicsit előrébb is van, mint ahogy én ezt szeretném, úgyhogy nem sokára hátrébb is fogom majd tolni. Előre kapott egy szintén dekatlonos kormánytáskát, ezt nem erre a bringára vettem, de a másik bringámra nem fér fel, ide viszont tökéletes, van benne egy hálós zseb, töltőkábellel, meg ide szoktam begorni mindenféle egyéb lomot, úgyhogy ez egy tök praktikus megoldás szerintem erre a kormányra, és
nem utolsó sorban szerintem jól is mutat ezen a cruiser kormányon, valamint megkapta a Navihoodnak a GPS-ét, ez kellően nagy, így előnyösen eltakarja az állítható kormányszárat, úgyhogy nagyjából ennyi az, amit kapott jelenleg. Kapni fog akkor még egy ülést, kapni fog még egy teleszkópot, ezeket mindenféleképpen cserélni fogom, és még lehet, hogy a nyeregcsövet is ki fogom cserélni, de ez nem 100%-osan biztos. Ha a villa cserére fog kerülni, akkor az is elképzelhető, hogy más sárvédőket fogok rátenni, mert ott már lehet, hogy nem lesz ilyen sárvédő rögzítési pont, úgyhogy ezt át kell gondolnom, ezzel valamelyes súlyt is fogok spórolni. Most a teszt során úgy néz ki a súly, hogy én vagyok 80 kg, a bringán, illetve rajtam még ami van motyú, az körülbelül plusz 10 kg, tehát 90 kg terhet cipel úgymond a bicikli. Ehhez viszonyul majd a mért adat, hogy mennyi a kapacitása az aksinak, úgyhogy gurulunk is tovább, mert még van az aksiból bőven, kíváncsi vagyok, hogy meddig bírja. Na sziasztok, na itt vagyok, ahol vagyok, Tiszakeszin vagyok, eljöttem egészen Tiszapalkonyán túl, Tiszapalkonya, Oszlár, Tiszatarján és Tiszakeszin vagyok most jelenleg. 51 kilométert tettem meg Miskolc határától, és most volt az a pont, amikor tekerés közben 55% alá esett az akkukapacitás kijelző, úgyhogy úgy gondoltam, hogy itt az ideje, hogy megforduljak. Így, hogy szinte egész végig szembeszél volt, szerintem nagyon jól teljesít ez a bringa idáig. Kíváncsi leszek, hogy hazafelé nem lesz-e olyan, hogy beszakad a akkukapacitási jelző, és esetleg gyorsabban fog merülni, mint azt vártam. Úgyhogy most fordulok, és indulás haza, meglátjuk, hogy mi lesz a vége. Nos, visszafelé most hagytam el Tiszaújvárost, 71,5 kilométernél járok, és 42-41 között ugrál a kapacitási jelző a kijelzőn, úgyhogy visszafelé jelentősen sokat segített nekem, hogy hátszél van. Lassan rám sötétedik, úgyhogy kicsit megnyomom hazafelé. Elképzelhető, hogy a következő státuszjelentés az már csak Miskolcról lesz. Kicsit belehúzok, remélem, hogy kihúzza az aksi. Nos, most értem vissza a garázsba, 7 óra után van egy picivel, és 100,81 km lett a vége GPS szerint, mindez 22,9-es átlaggal, és az aksi kapacitás mérő a bringán az 24%-ot mutatott, ahogy beestem a garázsba. Azt kell, hogy mondjam, hogy jelentősen túl teljesítette, amit vártam tőle. Megmondom őszintén, én azt hittem, hogy valahol Tiszaújváros után elérjük az 55%-ot, és akkor fordulok vissza. Ennek is köszönhető, hogy rám esteledett. Ez a kis hatótáv teszt, ez most ennyi lett volna. Remélem, hogy hasznosnak találtátok, hogyha így volt, akkor nyomjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Legközelebb találkozunk. Sziasztok!